Nagyon egészséges, gyors ebéd. Nincs benne semmi művészet. Szeretettel köszöntök mindenkit a csatornámon. A mai receptet készítem, burgonya lesz. Meghámozom a burgonyát. Okay. Folytatódik a recept, ez már nem is kell. A burgonyákat szépen jó, a többit ezt majd mutatom. Vajon fogom a krumplit megpirítani, és majd sajtot is fogok a tetejére tenni, és savanyú káposztával fogom tálalni. Ezeket itt hagyom. Egy kis vajacska, és egy kis olívaolajacska. Szeretek improvizálni, és nagy általánosságban nem készítem elő az összes hozzávalót, mert egyszerűen ilyen vagyok. Jó. Le fogom takarni. Igen. Ilyen közülvel. Úgy részesre elteszem. Jó. És akkor kisebbre veszem, és megkeresem a fűszereket, amiket fogok rárakni. Hát mondjuk, mit is tegyek rá? Teszek rá. Rozmaringot keresnék, de pont nincsen. Nem baj, teszek rá egy kis köménymagot. De egyszerűen kikészítem.
természetesen egy pici sót. És akkor majd látom. Mutat hozzá egy pici vizet, és párolódjon, ne csak süljön. Ezekre már nincs is szükség, elteszem, ide menet közben kitaláltam, hogy mit fogok hozzátenni, még kapucsüvet és metélőhagymát. Ezt tud itt tárolódni, lassú tűzön, és akkor előveszek egy tányért, mondjuk egy ilyen tányért, amit már most kiteszem a salátát, és a savanyú káposztát. És nem fogom a savanyú káposztát kinyomkodni, hanem így csak saját bevével. Szuper, jó lesz. Akkor majd ide jön mellé a krumpli. Nézzük, hogy áll. Nagyon jól mutat. De egy kicsit közelebb hozom a kamerát és meg is mutatom. Na, hol van a krumpli, mindegy. Így néz ki, szuper jól. Hagyom még egy kicsit, hadd piruljon, ismét letakarom. Teszek egy próbát, hogy mennyire főtt meg, mennyire puhult meg, lassan kész van. Wow. Gyorsan meg lett. És most már csak fedő nélkül fogom megpirítani. Szép piros legyen. Nagyon jól néz ki. Wow, egyre jobb. Egyre jobb és jobb. És már csak annyira, hogy tényleg megkapja a szép színét.
és akkor már kész is lesz. Oké, el is zárom alatta. Oké. És akkor nézzük. És akkor jöhet is a tárolás. Annyira gyorsan készen van a finom ebéd, és piros paprikát teszek rá, így a krumplira jó sokat rászólok, így, és akkor mutatom közelről. Nagyon egészséges, gyors ebéd. Nincs benne semmi művészet. Kóstoljuk meg a finom ebédet. Pici káposzta, saláta. Perfect. A káposzta és a krumpli együtt. Tökéletes. Így elhízás veszély nem fenyeget. Na jó. Akkor az étel bemutatottakba is hagyom. Hadd kívánjak nektek jó étvágyat és kedvet ahhoz, hogy kipróbáljátok a receptet. Köszönöm a figyelmeteket. Sziasztok!